Köszönöm neked, viszont itt a téma ugye a lőtér témája, ami egyszer már tavaly áprilisban ugye az önkormányzat testületi döntése ugye elfogadott egyfajta ugye az átminősítés útjára lép a terület, és ennek érdekében megtesz lépéseket. Ugye akkor is azt nehezményeztük nagyon sokan, ki a maga lehetőségei szerint a egyes fórumokon, hogy az átminősítésnek az elindításánál se történt semmiféle egyeztetés alapossággal. Ez az egyik alapvető probléma ebben a történetben, a másik pedig, hogy olyan rövid idő alatt történt annak is a döntésnek a meghozása, ami alapvetően még aki az önkormányzatban, mint ellenzéki szerepe van, ő sem nagyon tudott bármit reagálni erre az egy hét alatt elfogadott, durván egy hét alatt lefolytatott elfogadási eljárásra, és ennek a mai esti eseménynek úgymond az is lenne a célja, hogy mivel az idő rövidsége ugye hétfőn, a hölgy szerint hétfőn, egyesek szerint pénteken ugye lezárul ez a véleményezési folyamat, és más folyamatról nem tudunk, hogy lenne ezzel a projekttel kapcsolatban, ezért úgymond a véleményekkel, hogy mégis az a terület képviselője találkozzon a véleményekkel a lakóknak leendő építésével kapcsolatban. Úgyhogy én úgymond csak moderátori funkciót látok el, úgyhogy én akkor, ha gondolod, egy pár szóval a lőtérrel kapcsolatban én átadnám neked a szót, vagy akkor kérdések. Mondanom, persze, kérdés. Akkor... Illetve még annyit... Várjuk szépen. Nem? Azt szeretném, illetve annyiban szeretném kérni a főépítész úr segítségét, hogy ezekben a jogi folyamatokban, illetve a különböző település szerkezeti tervek és egyéb előírások módosításával kapcsolatban a pillanatnyi állás szerint mennyiben befolyásolhatja még a lakók véleménye a folyamatokat. Tehát milyen stádiumban van a szerződés maga, és azok az engedélyezési tervek, hiszen ahogy említetted, 1000 millió szakhatóság engedélye van hátra. Ha jól emlékszem, nem tudom mi a bány, mert egyébként ez kb. 10 éve, vagy legalább 8 éve húzódó folyamat, és meg kell, hogy mondjam, hogy én se bánom, ha minél inkább a mélyre ásunk, és minél inkább megalapozott döntéseket hozunk. 3-4 évvel is ezelőtt is volt egy nagyon komoly lakossági fórum, ami bizony arra jó volt, hogy még részletesebben próbáljuk ennek a területnek a rendezését megoldani, és hát a mai napig húzódik mindez. Húzódjon, ameddig csak lehet, ez nem probléma, csak a lényeg az, hogy optimális megoldás szülessen. Az egyértelmű, hogy ez a terület egy szlömösödött, gazos, aránylag elhanyagolt része a városnak, hogyha normál módon épülne be ez a rész, akkor is fejleszteni kéne a közműveket, az infrastruktúrát. Tehát most a lakópark, vagy mindenkinek nevezzük, függetlenül nyilvánvaló, hogy itt arra kell tervezni, hogy ez a terület is esetleg beépített lesz. És ebben az esetben a városnak mintegy meg kell előlegeznie az infrastruktúrát, ki kell ott is építeni, nem a telek szinten, de a megfelelő kapacitással a csatornaműrendszert, a vízművet fejleszteni kell, az egész városra a Katona Lajos úrnak mondom, hogy ezek a milliárdos beruházás tervek és pályázatok, ezek az egész város tekintetében szólnak. Tehát a meglévő fejlesztéseket természetesen beszámítják, illetve a kapacitás növelését, amelyet pár évvel ezelőtt sikerült elérni, és szerintem jócskán csökkentek a vízlátási problémák itt fönt. Korábban minden nyáron napokon keresztül nem volt víz, azért most erről nem tudok. Jelentősen fejlesztettük a vízellátást.
akkor azt nem tetszik meg, hogy én így mondtam, a feleslegesé vált annak a képítés. Dehogy vált feleslegessé. Miért nem? További kapacitásbővítéseket kell, az egy adott kapacitást biztosított, és már akkor önök tudtak arról, hogy itt lakótelep fog épülni, hát akkor már önöknek úgy kellett volna kiépíteni a nyomóvezetéket, hogy annak fejében, hogy ott egy ilyen és ilyen úgy sikerült kiépíteni ezt a nyomóvezetéket, amennyi pénzt sikerült szerezni a svájci alapból pályázatok folyamán, és akkor a városvezetése az így szerzett pályázati pénzek túlnyomó részét erre a fejlesztésre szánta, és sikerült is azóta ezt a víz problémát, ivóvíz problémát csökkenteni. A lényeg az, hogy például a csatornák ügyében a fejlesztést ugyanúgy meg kell valósítani azon a területen is, majd pedig a lakópark vagy akármilyen építkezések következtében, ha létrejönnek vízfogyasztók, ennek következtében szennyvízkibocsátók, akkor minden egyes lakásnak kötelező lesz kifizetnie azt a bizonyos érdekeltségi hozzájárulást a csatornai beruházáshoz, ami lakásonként jelen áron most már 350 000 forint. Tehát a város megelőlegezi az uniós pályázat segítségével a csatornát, biztosítja az infrastruktúrát, majd mindenkinek, aki ott beruházást végez, vagy építkezik, az mindenki kifizeti a megfelelő közmű hozzájárulást. Vízhez, villanyhoz, gázhoz és a csatornához. Most még egy kérdés a csatornából, és kiszámoltak ki ennek a... Nem tudom, hogy belefoglaljuk a csatornaikra, most erről beszéltünk. Hát ez pont a lakóparkhoz tartozik. Mi? Pont ahhoz tartozik, hogy a most megépített csatorna. Igen. El fogja bírni annak a lakóparknak a csatornába beömlő víz mennyiségét. A gerinchálózat természetesen egyértelműen elbírja, mert még a foghítelkekre is megtörtént a tervezés, itt 30 éven belül nem igen lesz csatornamű fejlesztés, tehát 30 évre előre, legkevesebb 30 évre előre kellett tervezni, ezért kapja meg még az üres. Olyan ingatlan is megkapja a csatornacsonkot, ahol semmilyen épület nincs, és jelenleg semmilyen szennyvízkibocsátás nincs, de akármelyik pillanatban épülhetett egy 3-4 lakásos társasház, tehát azért most nem mondom azt, hogy lakásszámra pontosan, mert most se tudjuk, hogy hány lakás fog épülni ezen a lőtéren. Nem mondom azt, hogy lakásszámra pontosan ki lehetett számítani és meg lehetett tervezni az oda arra a területre eső kapacitásbővítés, de természetesen a tervezéskor minden egyes foghíj tereknél, és ez is annak számít, figyelembe vették azt, hogy az esetlegesen beépítésre kerül, és a kapacitást megfelelő számban megnövelték. Most, hogy mi lesz? Mi a kérdés? Köszönöm. Sejmes Éva vagyok, a Fazekas utcában lakom, már egy párszor találkoztunk így lakossági fórum alkalmával. Röviden annyit erről a történetről, hogy igen, utána jártunk, hogy szerezte meg az ingatlant a beruházó, ugye elég érdekes módon rendkívül olcsón jutott hozzá, mondván, hogy ez egy lőtér. Most azért lobbizik évek óta, hogy minősítsék át ezt a területet. Először megkapta azt a lehetőséget, hogy rekreációs övezetnek minősült, tehát jelenleg sporttal, szabadidő eltöltésével kapcsolatos épületeket helyezhetne el rajta. Én úgy gondolom, hogy itt meg is kéne állni. Tehát helyezzen el egy szabadidő központot, és még ezért is megkérdezem, hogy mit tett le a közösség asztalára ezért cserébe. A nagy semmit. Az önkormányzat így képviselte a mi érdekeinket. Most ebben az esetben szeretném... Nem történt semmi. De már átminősítették rekreációsá, ne haragudjon. Köszönöm. Tehát megképviselte az önkormányzat megfelelően az érdekeinket. Most egy második lépcsőben tovább lobbizolja, átminősítenék az ingatlan lakóövezetté. Ennek során az ingatlan értéke becslések szerint 2 milliárd forintra növekedne, 80 millióért vásárolta a mi közös állami tulajdonunkból, hogyha lehet így mondani. Most ezért az érték növekedésért cserébe az önkormányzat mit akar elfogadni kompenzációnak? Egy 5 hektáros olyan területet, ami állítólag 1 méter mélyen olajjal szennyezett, mert korábban a katonai járműveket ott parkíroztatták. Azon kívül olyan kitétellel, ugye ebben a bizonyos településrendezési szerződésben, hogy az önkormányzat nem építheti be, és a beruházónak mindenkor elővásárlási joga van rá. Magyarán egy
nagy nullával akarják kiszúrni a szemünket. Ebből a helyi lakosok semmit nem kapnak vissza ebből a 2 milliárd forintból. Tehát úgy gondolom, hogy ott, ahol erdő veszi körül a területet, ott nem biztos, hogy közparkot kellene kapnunk cserébe, hanem építsen iskolát, óvodát, de nem olyat, ami a, nem tudom, mindenkinek egyértelműen, ez egy fallal körülvett elzárt lakópark. Ne olyan iskolát, óvodát építsen a beruházó, ahol a saját gyerekeit járathatja a magánutas lakóparkjában. Nekünk építsen a darukezelő végére, ugye a Levente üdülőbe, ahova már évtizedek óta állítólag tervező van, és a legutóbbi virágzó kertváros hírlevélben olvashattuk is, hogy már csak a forrás hiányzik hozzá. Hát itt a nagy lehetőség. Tehát úgy gondolom, hogy teljesen hülyének néznek minket ebben a történetben, ezt most már muszáj kimondani, és azon kívül az opponens is leírta, hogy ez az egész beruházás, az, hogy átminősítik lakóvezeti a rekreációból, ez törvénysért. Az agglomerációs törvény kimondja, hogy nem minősíthetnék át, mert 5 kilométeren belül kötött pályás, azaz vasúti közlekedési megállóhely nem található. Most mit csináltak? Szép kis csúsztatással a tervben berajzolták, hogy ha az Ilka Majoron keresztül megyünk és ott hegyen völgyön át, akkor a tervezett Török-Bálint intermodiális központ éppen 5 kilométerre van. Hát kérem szépen, az közúti forgalom számára nem használható út, ezt a főépítésznek mindenkire jobban kellene tudnia. Tehát azt nem értem, hogy törvénysértő a beruházás, ezt leírta az opponens, aki szakmailag véleményezte ezt az egész átminősítést, és mi mégis itt ülünk és beszélgetünk erről a történetről. Ennek a dolognak meg kellett volna akadnia már a legelső pillanatban, agglomerációs törvénysért, nincs miről beszélünk, uraim, kész. De nem nyomják, mennek tovább, mert ebben óriási pénz van. Hogyha a lakosság nem képes és nem hajlandó ebben az ügyben összefogni, és itt a lehetőség, mert egyesületet alapítunk azért, hogy felsőparkváros érdekei képviselve legyenek. Tehát ha nem sikerül összefognunk, akkor ezek mindent keresztül visznek. És ez a lőtéres csak az első lépés, lesz itt még sokkal csúnyább történet is. Ezek bocsánat, ilyen általánosító megnevezni? Tulajdonképpen azokra gondolok, azokra a politikusokra, akik nagy gombnyomogatással 4. hóban tavaly, 4. hó 26-án egyetlen hozzászólás nélkül megszavazták a település rendezési szerződés megkötését egyetlen hozzászólás nélkül. Én ezekről a gombnyomogatókról beszélek, illetve azokról beszélek, többek között a polgármester úrról is, akinek fölhívtam a figyelmét arra 1 évvel ezelőtt és 2 évvel ezelőtt is, hogy a lakosságnak itt jogai vannak és lakossági fórumot kellene szervezni. Hát tudjuk, hogy mi lett az eredménye, összehívott egy szabálytalanul egy polgármesteri fórumot. Azt mondta, hogy ez polgármesteri fórum ellen nem vonatkoznak a szervezet és működési szabályzat előírásai. Tehát nem értem, vagy értünk dolgoznak, hanem ellenünk. Úgyhogy szeretném, ha ebben a kérdésben a hozzáállásuk megváltozna, és mondom, nincs miről beszélni, tehát ez most egy rekreációs övezet, csináljon oda egy sportközpontot a beruházó, ha nem tetszik neki, akkor maradjon úgy, ahogy van. Egyébként visszautasítanám, mert nem gazos, ott védett növények vannak. Tudni kéne hol van. Többek között árvalányha is, tehát tele van védett növényekkel, nem gazos. De ha gazos lenne, föl kell szólítani a tulajdonost, hogy takarítsa el. Én is köteles vagyok rendben tartani a saját... Most provokál. Azt hiszi, hogy nekem ez jól esik, ha így provokál, ilyeneket vág. Én itt nőttem fel maga, hol nőttem? Szóval szerintem, bocsánat, annyit kérek mindent, hogy őrizzük meg a nyugalmunkat egyrészt, másrészt egyszerre egy és mindenkit megkérek tényleg arra, hogy ne provokáljuk a képviselőt, mert ez egy tájékoztató. Maradjunk a tárgynál, most jó dolog így elhajózni róla. Ez lenne a kérdés, vagy a kérésem, hogy a mi érdekeinket képviseljék, és onnantól kezdve miről beszélünk, hogyha ez az egész átminősítés törvénysértő. Köszönöm szépen. Elnézést, akik később jöttek, megpróbálok röviden fogalmazni, és gondolom nem fogja zavarni, mert hogy nem kaptam választ az előző kérdéseimre. Nem tudom, hogy ha válaszol rá, akkor azt én meg fogom köszönni, vagy ismételjem meg a kérdéseket. Bocsánat, hogy közbeszólok, csak a képviselő úr 3-4-kor el fog menni, szerintem válaszoljon az én felvetésemre először. Kérem tisztelt. Mert azt mondta, hogy neki el kell mennie 3-4-kor. Frakció lesz, de majd szólok, hogy nem megyek, vagy kések. Köszönöm.
Akkor nem válaszol? Mire? Hát a kérdésemre. Mondja, milyen kérdés? Nem egy előadást tartott, nem kérdezett, hanem egyrészt szidalmazta a városvezetést. Azt kérdeztem, hogy miért vagyunk itt, amikor az egész átminősítés bizonyítottan törvénysértő, akkor miről beszélgetünk? Hát bocsánat, de egy kis, azt hiszem szereptévesztésben van egy képviselő, az nem, hogy mondjam, nem vagyok köteles ezeket a törvényeket ismerni részleteiként. Ha ez törvénysértő, akkor azonnal meg kell vizsgálni és feljelentést kell tenni, hogy melyek azok a részek, amelyek sértik a törvényt. Tehát a közgyűlés mögött és a képviselők mögött egy komoly önkormányzati apparátus áll, hogyha ott nem tisztelik a törvényt, akkor ő rajtuk kell számon kérni. A képviselő közvetíti ezeket a véleményeket, ezeket most mindent meghallgatok, lehet, hogy talán jegyzőkönyv készül, hogy kamera felveszik, és akkor ezeknek következményei lesznek ezeknek a kérdéseknek. Hát nem gondolja, hogy én törvényt szeretnék sérteni. Esetleg hölgyem, hogyha hozzászólok már, hogy a lakosságnak mekkora szerepe van ilyen dolgoknak a végkezvitelében. 2002-ben, amikor a adótól akarták oda a szomszédnak leépíteni, mi csináltunk egy gyűjtést, akkor 200 köttel gyűjtött fel az ügyvédnevet, és mondta, hogy 200 köttel összegyűjteni, akkor kezdve el lehet építeni magánvállalas pert, a pannon ellen csináltunk, megmondom nyugodtan, egy magánvállalas eljárás. A ügyvédnő volt egy ügyvédnek képvisel bennünket, és a pert megnyertük, és el kellett a pannonnak vinni onnét a tornyot, el kellett vinni a kísérletőre. De hát azért mondom, tehát amennyi a lakosság ezt a 200 fős összegyűjtést megcsinálja, én le tudom hozni a bírósági végzést róla, hogy ez így megtörtént. Tehát azért mondom, hogy csak a lakosságon múlik minden, senki mások, a polgármesteri hivatal az úgysem minket fog támogatni, hanem azt, akit megkapja majd a hozzá közül dolgokat. Hoztam egy-két fényképet, hogy elnekezesnek fényképet, hogy a polgármesteri hivatal mennyire van oda a lakosságért. 20 év óta nem képesek egy 40x40-es vízvezető aknát csinálni, 32-szer nyöntött el bennünk a víz, ahányszor nagy eső van, annyiszor jön ki a tűzoltóság. Most a katasztrófa védelmében feljelentette az önkormányzatot, és most várva azért az alapítókat mindent az égvága. Ezek a fotók így, hiába ezek a uram, így fognak megjelenni nyugati kommunista lapokban. Így fogom kivinni jövő héten Bécsbe, és a Der Standardban, meg az összes olyan szocialista lapban meg fogom jelentetni, hogy érdem ezért fizetik a lakosságnak, ami nem jogos, mert tényleg jogban nincsen, hogy építmény adjon. Hát ilyen nincs a jogra. Építmény, csak addig az építmény még fel nem épül. Abban a percben, amikor beköltözik, abban a percben lakott ingatlanná válik, és Magyarországon ingatlan adó nincsen. Uram, nincs a törvény. Uram, én annyit kérek, hogy térjünk vissza a témára. Térjünk persze, csak most a lakosságnak megpasszolva a beépítés és ennek a körülménye, vagy lehető beépítés és ennek körülményei úgymond a téma. Úgyhogy ha akinek ebben van kérdése kapcsolatban a képviselő úrhoz, akkor tessék. Az lenne a kérdésem a képviselő úrhoz, hogy azt hiszem 2 éve volt egy lakossági fórum, az alsó szinten, amikor nagyon sokan itt voltunk. Akkor szerintem volt egy, én inkább úgy mondanám közfelháborodás, tehát nem azt mondanám, hogy a lakók többsége helyeselte ezt a felvetést, annak ellenére megjelent az Érdi újságban a cikk, sok félreértést tisztáztunk. Természetesen az aláírás az annyi volt, hogy munkatársunktól, gondolom nem merte vállalni a szerző a cikket. Utána volt egy részönkormányzat, megjelentem, polgármester úr is itt volt, más volt a témája, de utána bátorkodtam megszólítani, és megkérdeztem, hogy mi értelme van egy 15 hektáros, egybefüggő, belterületi, zöld területet, ahol nem gazok vannak, védett növények tömkelege van, fészkelő madarak, az már gyakorlatilag lassan erdő egyébként. Mi értelme van átminősíteni lakóövezetté akkor, amikor Érd belterületén, és azt a polgármester úr mondta, 5000 olyan telep van, ami beépítésre vár. 5000 beépítésre váró telep van. Csak itt szerintem az autópálya felső parkvárosban szintén össze tudnánk számolni 500 olyan telket, ami beépítésre vár.
akkor mi értelme van egy zöld területet 15 hektárnyi a polgármester úrtól? 5000, ő mondta, hogy én most annyit mondtam, hogy szerintem, hogy itt a környező utcákban ülök a kocsiba a hétvégén és végigmegyek, 500 olyan telket könnyedén találok, ami eladál, ki van több egy eladó és beépítésre vár, és van egy 15 hektárnyi zöld területünk, ami a 21. században azt mondom, hogy a legnagyobb érték az egybefüggő zöld terület, fogjuk és kitaláljuk, hogy lakóparkot akarunk létrehozni, de hogy miért? Hát aki akar jönni érdre lakni, itt van 5000 telek, Veltamin érd, vásároljanak telket, miért kell ilyen lakóparkot létrehozni, tönkretenni egy egybefüggő zöld területet? A környezeti hatásokról nem is beszélt, hogy fog oda annyi család ezen a szűk keresztmetszeti úton közlekedni. Tehát egyszerűen, tehát mi az az érdek, ami emögött áll? Mert azt nem tudom elfogadni, hogy az az érdek, hogy oda sokan hulladékot hordanak, mert ha az én telkemre hulladékot kezdek el lerakni, vagy megengedem azt, hogy kvadrosok rohangáljanak rajta, a szomszédok azonnal betelefonál az önkormányzathoz, kijönnek és rendet csinálnak. Ezen a telken, amikor ezt a befektető, bocsánatot kérek, megvásárolta potonpénzért, pontosan tudta, hogy mit vesz. Az önkormányzat, amikor 2010-ben volt ez a lakossági fórum, pont egyik KDNP-s önkormányzati képviselő mögöttünk ült, és azt mondta, hogy hát hiába küldenek felszólító levelet, a tértibevények visszajönnek. Hát bocsánatot kérek, akkor azt mondom, hogy ez az önkormányzat mondjon le, mert ez akkor impotenciát jelent. Tehát, hogyha megvan a közigazgatási eljárásról szóló törvénynek pontosan szabályozza, hogyha valakit felszólított, nem tesz rendet, ő költségén rendet teszek rajta, aztán végrehajtás jogot beegyeztetek az ingatlanra, biztos, hogy ki fogja fizetni a rendbetételének a költségét. Tehát ez volt a mondva csinált ő. Tehát ez nem lehet elfogadni. Itt biztos, hogy valami más, egy ilyen beruházás mögött más érdekel, mert ezt hagyjuk, tehát ez mese abban vagyok, mert ott máshogy nem lehet rendet csinálni, amikor tele van üres ingatlanokkal egész parkváros. 2. Ez nagyon szép rajz, de nekem meggyőződésem, hogy ez biztos, hogy nem úgy fog kinézni, hogy ezt a beruházást 2 év alatt megvalósítják, készen állnak a házak, aztán majd jöhetnek a vevők vásárolni. Ez úgy fog történni, hogy a telket felparcellázzák, aztán majd talán 15 év múlva szép lassan beépül, és addig 15 éven keresztül a betonkeverők, a téglahordóautók, a flexelők 15 éven keresztül itt fognak jönni azon az úton, amit a mi pénzünkből hoznak létre. Aztán hallottam, hogy ez a befektető vállalta, hogy majd az 5. évben mondjuk az Esztergályos utcát felújítja, mert ő 10 éve tervezte ezt a beruházást. Tehát 10 éven keresztül el lehet képzelni, hogy egy ilyen lakópark, egyáltalán majd lesz, aki megveszi, de biztos nem hiába befektető. Tehát hogy fogunk ott élni? Tehát vasárnaponként ott fognak flexezni, meg a betonkeverők. Tehát ezzel foglalkozik valaki? Hogy fogunk ott élni? 15 éven keresztül 160 ingatlan. Nagyon jó bulinak tartom, mert egyébként fel fogja parcellázni, biztos, hogy nem fog, mert ez több, szerintem 100 milliárd ennyi épületet felé, fel fogjuk parcellázni, jönnek a vevők, eladják, ugyanúgy, hogy a Fóti Laport Park, ugyanaz az érdekeltségi kör, ami nem is tudom, talán 2007-ben vagy 2006-ban kezdték, jelzem, kb. 60%-os beépítettségnél tart, és ez akkor kezdték, amikor az ingatlan boom tartott, tehát most semmi nincs, úgyhogy ez itt mikor fog és hova fog eljönni, ezt nem értem. És még egy észrevételt engedjen meg, képviselő úr. 2010-ben a Fidesz miniszterelnök felállt a parlamentbe, azzal kezdte a székfoglalóját, hogy mindent megteszünk az elherdelt állami vagyon visszaszerzése érdekében, illetőleg mindent megteszünk azért, hogy a magyar vagyont nem menekítsük külföldre. Számtalan balatoni önkormányzat, ahol a balatoni parti úttörő táborokat potonpénzért adták el lakóparknak, még tavaly is megtámadták azokat a szerződéseket, azért, hogy a bíróság minősítse semmisnek, mondjuk jó erkölcsbe ütközés címén, és igenis az eredeti vételáron származtassa vissza. Nem tudom, hogy az érdő önkormányzat ez ügyben mit tett, bár tudom, hogy nem ő volt az eladó, hanem a HM, de a semmi szerződés bárki határidő nélkül megtámadhatja. Ez az egyik felvetése. A másik ígéret pedig az volt, hogy mindent megtesznek, hogy a külföldi vagyonokat az offshore cégekkel keresztül ne vándoroljon külföldre. Most azért nem áll tudni, hogy ez a befektető Kft. Annak 2 tulajdonosa van, egy magánszemély, meg egy Delaware-i bejegyzésű offshore cég. Tehát azt a hasznot, amit itt meg fog termelni, a 80 millió kaszál körülbelül, nem tudom, ha felparcellázza, azt a nyilat alatt eladja, még azt is külföldön akarja leadózni szerintem, mert különben, egyébként megnéztem, a Delaware-i bejegyzésű offshore cégnek a tulajdonosa magyar. Tehát akkor miért kell egy magyar állampolgárnak Amerikában céget csinálni, hogy itt annak legyen az amerikai cég legyen a magyar Kft-nek a tulajdonosa. Tehát nem tudom, hogy tehát megnéztük, hogy kivel kötünk üzletet? Vagy hogy a ígéreteinket, amit a választópolgároknak tettünk 2010-ben, betartjuk el? Mert gyakorlatilag most arról van szó, hogy egy potonpénzen megvásárolt közvagyon
feláldozunk egy úgynevezett befektetőnek az oltárán, aki majd szépen a megtermelt vereséget kiviszi külföldre, ott fogja eladózni, itt meg az egész felső Parkváros 15 éven keresztül fogja ennek minden nyűgét viselni. Tehát félreértés ne essék, ez itt nem 2 év alatt fog felépülni, szerintem, bár lehet, hogy nekem itt van a főépítésző vagy a képviselő úr, de ez kb. Fel lesz parcellázva, és szépen elkezdik árulgatni egyesével a telkeket, aztán majd nyilván előbb-utóbb megépül a szolgáltatás, de a legfőbb probléma félretéve a politikai felhangot az én részemre, hogy van egy 15 hektáros, egybefüggő zöld területe, aki ott már volt, vagy annak a környékén, ott van az a levendulás mellette, Európában csak Törökországban és Spanyolországban van ehhez fogható természetes levendulás. Az biztos, hogy tönkre fog menni, mert nem hiszem, hogy itt az építkezés, itt a levendulás, és annak semmilyen hatása nem lesz a levendulásra. Száll a kőpor, ez tönkre fog menni. Van egy zöld terület, szép lassan erdővé cseperednek ott a fák, a bokrok szerintem mindegy védett növény, és akkor azt mondjuk, hogy gazos, meg mert hogy oda nagyon sok hulladékot kiportat, hát akkor csináljunk belőle lakóparkot, és természetesen könnyűk meg jól ennek a befektetőnek a zsebét. Tehát én erre kérnék választ, megismétlem, hogy mi az az érdek? Mert az, hogy ott sokan hordanak szemetet, bocsánatot kérek, szólítsák fel a tulajdonos, hogy tegye ebbe a portáját, egyébként meg őrizze. Tudta, hogy mit vesz, tudta, hogy 15 hektárt vesz meg, akkor is odahordták, amikor megvette, akkor gondoskodjon az ingatlanáról. Ha meg nem tetszik neki, akkor adja el. Adja el mondjuk az önkormányzatnak, és legyen ott, mert jelzem, hogy ide egész Érdről vasárnaponként felbicikliznek az emberek, mert az egyetlen olyan hely, ahol el tudnak menni kirándulni. Az egyetlen olyan hely. És most ez se lesz. Tehát ott tényleg nekünk innen mi hova menjünk, hogyha pihenni szeretnénk? Tehát menjünk le kézilabdameccset nézni 2 hetente a város másik végébe, vagy egyébként hol tudunk kikapcsolódni ebben a városban. Tehát itt van egy ilyen terület, ami tökéletesen alkalmas lenne arra, hogy kerékpárutak, játszóterek, és hagyd ne soroljam. És akkor, tehát még egyszer, mi az érdek? Én erre szeretném, mert az nyilvánvaló, hogy az önkormányzat ezt a beruházást támogatja. Tehát aki ezt nem akar észre, az ne vegye észre, de ezt én. Tehát ezt támogatja, de miért? Tehát a lakosság szerintem nincs ember, aki itt lakik, és azt szeretné, hogy legyen. Akkor mi érdeke van az önkormányzatnak? Ez. És azt mondta a képviselő, hogy szeretne az dolgot mélyére ásni. Itt az alkalom, hogy mi ez az érdek? Hát ez az alkalmaknak csak az egyik része. Elhiszem, sajnos. Hosszú folyamat. Itt ez egy olyan alkalom, ahol meg lehet hallgatni, és tudomásul kell venni azokat az észrevételeket, amelyeket megtesznek, és bármennyire is meglepődtek, mégis újra azt kell mondanom, hogy a törvényesség felügyelete nem az én dolgom, és nekem nem is feladatom ismerni a törvényt olyan részletességig, hogy mondjuk hol lehet 5 kilométeren belül. Megmondom, hogy nem tudtam, hogy 5 kilométeren belül lennie kell egy kötött. Azt tudom, de ettől függetlenül... Most leírták önnek, hogy törvénysértő az opponensek... Beleszól, amit mondok? Elmondhatom? Hagyj meg. Tehát amikor... Honnan tudja, hogy én egyébként nem észrevételeztem ezt, még a gomnyomás után? A gombot megnyomja. Milyen Ez gombot? tény. De észrevette, hogy ettől kezdve ugyanakkor elkezdtünk egy komoly környezetvédelmi vizsgálatot. Nem utána kell vizsgálgatni, a gombnyomáshoz a szerződés. De ez még része annak. Most az a helyzet, hogy azt kérdezte az úr, mi érdeke, kinek mi érdeke. Az én érdekem csak is az, ami a lakosságé, mert egyáltalán nem érdekel. De tudják, hogy működik ma ez a vadkapitalista, posztliberális világ. Ha lehetősége van ennek a vállalkozónak, vagy ennek az ingatlan tulajdonosnak arra, hogy valamiképpen itt beépítsen, akkor ő mindent megtesz, amit a jogszabályok engednek. Mi pedig kell, hogy nézzük, azért lényeges a törvényesség, amit említett, hogy csak is törvényes módon lehet ezt megtenni. Tehát ő minden áron kiépíteni akarja itt ezt a részt. És akkor az önkormányzat pedig különösképpen figyelembe véve a lakók, de amit nem tilthat meg, azt nem tiltja meg az önkormányzat. Csak kérdez. Nem is kell tiltani, nem kell átni. Nem kell megengedni. Hát persze. Az úr lakás, csak lakás van eladó. Persze, de egyáltalán ki fogja ezt megvenni? Ha oda beköltöznék ennyi ember, amit kiszámoltál, hogy az előbb ecseteltetett hova fog menni orvosi ellátásra? Az STK-val el, mikor már most se tud minket ellátni? Például. Az úr jelentkezett. Képviselő úr, engedjük meg, hogy vitába szálljak önnek, hogy a
önkormányzatokról szóló törvény, ami ugye 2010-ben módosult nagyobb mértékben utoljára, de azelőtt is így volt, önt arra hatalmazza föl, hogy a választáson kapott felhatalmazásával éljen, képviselje ezeket az embereket, akik itt összejöttek. Ön hatósági személy, olyannyira, de hatósági személy, olvass el a magyar önkormányzatokról szóló törvényt. De úgy, hogyha valaki a hátul. De igen. Higgyel nekem, én 3 éve vagyok önkormányzati képviselő, pontosan tisztában vagyok vele. Engedje meg, hogy megkérdezem. Ugye azt mondta, hogy ön itt nőtt föl. Jól emlékszem? Jól. Akkor ugye a szívén viseli ennek a területnek a sorsát. Ezt ne kérdezem, legyen szó. De nem, én értelemszerűen igen számítok, csak nem akarok egy feltételezést. Nem válaszolok. Ne válaszoljon. Bizonyára ön is olvasta, mert hogy ez a beruházás nagy mértékben fogja az itt élőknek az életkörülményeit módosítani. Ön is olvasta, a főjegyzőhöz érkezett a Közép-Duna-völgyi Környezetvédelmi, Természetvédelmi és Vízügyi Felügyelőség anyagát ezzel kapcsolatban. Gondolom olvasta. Hallotta itt az elhangzott véleményeket. Ön itt volt a részönkormányzat ülésén, amikor ugye megkérdeztem, hogy az építkezés során mi módon próbáljuk megvédeni a környezetet, hogy a karsztos talaj vízszívó hatása által az itt élőknek az ivóvízkészlete ne szennyeződjön. Itt azt hiszem, hogy sokan sokfélét elmondtunk. Nekem egy nagyon egyszerű kérdésem van. 2013. február 28-án önkormányzati testületi ülés lesz. Számíthatunk-e arra, mi itt, akik összejöttünk, hogy ön egy módosító indítványként megpróbálja az eredeti állapotot helyreállítani? Számíthatunk erre, képviselő? Eredeti állapotot mit jelent? Mi az, hogy eredeti állapotot? Ugye volt már egy besorolás módosítás egyszer. Én azt gondolom, hogy mindannyiunknak az a célja, hogy ez a folyamat álljon meg. Ahogy a kollega úr mondta, illetve vagy a kisasszony, ugye a tiltakozó opponensi véleményeknél meg kellett volna állítani ezt a folyamatot. Tehát az eredeti állapot alatt azt értem, hogy az átminősítési folyamatot állítsa meg, és hogy számíthatunk-e mi, akik itt összegyűltünk, hogy erre javaslatot tesz a február 28-ai vagy az azt követő testületi ülésen. Ezt szeretném csak kérdezni. Nem gondolja, hogy itt ezt most én el tudom dönteni. Hát, nem gondolom. Én azt gondoltam, hogy felkészült képviselőnek azt gondolom, hogy nagyon sok körülményt felkészült, vagy nem nagyon sok körülményt figyelembe kell vennie. Egyébként pedig az eredeti állapot, nem tudom, hogy milyen folyamatban van jogilag ez az egész rendszer, főépítész úr, hogy például a környezetvizsgálati eredmény, ez akár azt is jelentheti, hogy visszaáll az eredeti állapot. Heti. Ezt nem vagyunk olyan helyzetben, sem hatalmi, sem jogi helyzetben, hogy mi kijelentő módban beszélhetnénk. Maguk is legtöbb esetben feltételes módon beszélnek arról, hogy terhelheti a környezetet, hogy nem kevés lesz a vízfogyasztás vagy a kapacitás. Tehát természetesen megnézem, hát amennyiben lehetőség van erre, akkor mindenképpen eddig is az volt, hogy amennyire csak lehetett, körültekintően próbáltuk ezt a beruházást kezelni. Én magam nem egyszer különböző, vagy ezelőtt már 6-7 évvel is bizottsági üléseken nagyon erősen szembeszálltam a beruházóval. Olyan is volt, hogy mondtam, hogy minimum ugyanannyi legyen legalább a város haszna és érdeke, hogy ez a beruházás létrejön, mint ő neki, akkor meg is állt, ez egyébként 5-6 évvel ezelőtt. Ez egy folyamat.
Köszönöm szépen. Nem tudom, hogy emlékszik erre, amikor ez az egész folyamat elindult, akkor is aztán ebben a szobában voltunk, és az első önkormányzati tárgyra vonatkozó határozatot hoztam ide be, és érdeklődtem meg, hogy mi lesz ennek a menete, mert hogy abban az első önkormányzati határozata is egy olyan fajta megfogalmazás van, amiből lehet, hogy nem így van, de látszólag az derül ki, hogy a polgármester úr ebbe az ügybe tulajdonképpen teljesen szabad kezet kapott. A második kérdésem pedig az lenne, hogy most mondtam, hogy majd utána fog nézni, én nem tudom. Szóval én úgy gondolom, hogy a döntést megelőzően lett volna szükség arra, hogy ezeket a kérdéseket, amire azt mondja ön, hogy ez most jogi kérdés, meg szakkérdés, meg én nem tudom micsoda. Nyilvánvaló, senki nem várja el, hogy mindenki mindenhez értsen, de ha és amennyiben valamihez nem értek, akkor abban az esetben egyetlen egy kutya kötelességem van, gondolom én, döntés előtt, és nem döntés után, és nem döntés alatt, döntés előtt ezeknek a kérdéseknek utána nézni, és ezeknek a teljes ismeretével felelősségteleníteni. Mellé téve természetesen az itt élő lakosságnak a véleményét és állásfoglalását, végig gondolva az itt élő lakosság életkörülményeinek minőségi megváltozását, akár pozitív, akár negatív irányba, hiszen mind a kettőt mérlegelni kell, ez gondolom így van rendjén. Mérlegelni kell azt, amit az előző kérdésben feltettem, hogy egyáltalán mi a garancia arra, hogy egy 3 millió forint törstőkével rendelkező társaság egy ilyen nagyságrendű beruházást meg tud kezdeni, be tud fejezni. Mi a garancia arra, hogy a jelzálogjogot töröltetni tudja, ki tudja fizetni azt, amiről az előbb beszélgettem, persze egyetlen egy kérdésre se kapok választ. Tehát, hogy egyáltalán a garanciális oldalról hogy néz ez ki? És akkor innentől kezdve már csak következő kérdések azok, hogy mi lesz az itt élő lakókkal, mi lesz azokkal a műszaki problémákkal, amiket itt felvetettek, és én nem merülök bele, mert én nem értek a műszaki kérdésekhez, azért vannak itt tudós lakosok, meg gondolom a főépítész úr, mert ezek kapásból tud válaszolni. Tehát én tisztelettel tényleg azt kérdezem, hogy ha önben voltak kételyek, akkor miért nem a döntés előtt, és miért most mondja azt, hogy utána kell nézni. Valószínűleg nem vonom kétségbe az önkormányzatnál dolgozók hivatástudatát, felkészültségét, szakértelmét, hozzáértését, tisztességét, félreértésmenessét. De azért az önkormányzati képviselőnek is van felelőssége, ha más nem, akkor azok felé, akik megválasztották, és akiknek nyilván egyszer eljön az ideje, hogy szembe kell nézni a 4 év munkának a értékelésével, és mi most itt vagyunk, és mi azt szeretnénk elérni, hogy, és én most nem operálok eredeti állapot helyreállításával, nagyon egyértelműen elhangzott, ez a terület alapvetően rekreációs, sport, szabadidő és a többi besorolás alatt volt. Miért kell átminősíteni egy ilyen bizonytalan feltételrendszer mellett esetleg megépülő lakóparkát? És ugyanazt a kérdést kell megismételnem, amit ön tett fel, hogy kinek az érdeke. Tényleg kinek az érdeke, mert a milyen? A milyen. Nem gondolom, hogy most nem kéne készíteni. Hallgatom, csak mondják el, végig folyamatosan. Mi az, hogy kinek az érdeke? Fogalmam, ilyenre nem szok válaszolni, az enyémben biztos nem. Milyen érdekek, nem tudom, mindenkinek megvan a maga érdeke, a városnak az, hogy ez rendezett terület legyen. A vélemények növények. Akinek kérdése van, az tegye fel. Én azt szeretném megkérdezni, hogy ha ez véletlenül mégis megépülne minden tiltakozásunk ellenére. Most elég erősen haladnak a felé, hogy megépüljön. Hogyan képzelik azt, hogy ez a sok ember, aki oda költöznek, mondjuk megépül együtt a területen, felkénként, hol fog közlekedni? És nem csak arra vagyok kíváncsi, hogy azon a területen mi történik, mondjuk, hogyha oda jön, teszem azt 200-800 ember, még 20-300-100 autó,
hanem például probléma az is, hogy az emberek többsége erről a területről Budapestre járt be dolgozni. Tehát ott is már óriási dugók vannak, hogy vizsgálták-e azt, hogy nem csak az adott területen, hanem mondjuk az M7-es terheltségénél is mit jelent ez, hogy még oda költöztetnek ennyi embert egyszerre. Megint csak azt tudom mondani, hogy teljesen egyértelműen ez olyan súlyos szakmai kérdés, amely egyértelművé teszi, hogy egy ilyen beruházás vagy építkezés engedélyezésekor olyan komoly hatástanulmány és meg kell mindent vizsgálni. Gondolom, hogy a főépítész úr jobban tudja ezt nálam, hogy amikor majd, mert egyelőre még semmilyen építkezési engedély kiadva nincs, tehát ahhoz még 1000 szűrőn kell átmennie egy ilyen kezdeményezésnek, hogy az megkapja a megfelelő engedélyt. Tehát az infrastruktúrától kezdve az utak teherbíró képességéig mindent vizsgálni kell. És ön ezt ismeri? Ezeket a tanulmányokat? Nincs még ott először rá kell. Most ott tartunk, ahol nagyon helyesen látják, itt tartunk a lakossági, fontos a lakossági. Itt háttérben vagyok, azért hanggal is felül Hölgye nem szület előasszony, vagy akkor parancsolja. Nyilván ezek a tanulmányok, akkor sok tudós ember, tényleg baromi nem halljuk. Kicsit csendben. Hangosabban legyen szület. Tehát ezek a tanulmányok nyilván baromi fontosak, meg nyilván sok tudós embernek a rengeteg tudása jó, hogy szóval egyébként a 13 éves gyerekem, akinek semmiféle iskolai végzettsége nincs, amikor reggel állunk a sorba, és szembesül ezzel a kérdéssel, hogy ez a X100 autódat bekerül, akkor ő fogja a fejét. Tehát józan paraszti észre egyszerűen azokat az igen fix fizikai körülményeket figyelembe véve, amik ott vannak, és nem lehet autópályát építeni az autópályáig, ehhez nem kell nagy tanulmány. Mi egyáltalán a kérdés, ami miatt egyáltalán ezt vizsgálni kell? De akkor a józan parasztész, az hol van ebben az egész folyamatban, és hol tud valahogy felszínre bukkanni? És kinek a felelőssége, hogy ez ott, egy adott testületen, egy zárt körön belül felszínre bukkanjon? Kié? Az öné nem, azt elmondta. Akkor kié? Nem ezt mondtam én, hát csak a törvényességre vonatkozóan értem azt, hogy vegyék figyelembe, hogy nem lehet olyan részletesség minden egyes jogszabálynak utána nézni. Nem az én dolgom, annak a jogjogat. Egyértelműen látszik, hogy komoly környezettel helyesen mondta senki. Környezettel is lehetett.